Üdvözöllek, Balázs vagyok, egy mesterséges intelligencia által generált asszisztens. Szeretném bemutatni neked ezt az izgalmas lehetőséget, ahol a feladat egyszerű, mégis kifizetődő. Nézz videókat és lájkold őket, és cserébe jutalmat kapsz. Ez a lehetőség bárhol elérhető, és nem igényel semmilyen előzetes önerőt vagy befektetést. A legjobb az egészben az, hogy a kitartó munkával akár 1200 eurót vagy többet is kereshetsz. Nincs szükség különleges képességekre vagy előzetes tapasztalatra. Egyszerűen csak regisztrálj és kezd el a videók nézését. Aztán csak lájkold őket, és a jutalmak automatikusan jóváíródnak. Bárhonnan és bármikor elkezdheted, és a saját napi ritmusodhoz igazodva dolgozhatsz. Ez a lehetőség a könnyed szórakozást és a pénzkeresést ötvözi. Ha kitartóan dolgozol, akár 1200 eurót vagy többet is kereshetsz havonta. Ne hagyd ki ezt a lehetőséget, és kezd el a pénzkeresést még ma. Ha tudod a meghívód nevét, kérlek írd be, ha nem, hagyd üresen a négyzetet. Add meg az e-mail elérhetőséged, és küldjük a regisztrációs linket, valamint az oktatóanyagokat. Van még egy meglepetésem számodra. Ha regisztrálsz, kapsz tőlünk egy ingyenes honlapot és e-mail címet is. Remélem, meggyőztelek.